Nem hozzá. Hozd már, elvégre van egy körünk. Anyádat, te Van egy csicskos volt. körünk, van egy körünk, geci. Na, Kurva anyádat. Ez hogy elkezdett szakadni? Lovász. várjál. Lovász, az azért nem sír. Lovász meg csinál lovai. Lovai. Na, Lovász. Lovász, az már sír. Nézd meg, hát főzek a kurva anyádat, köcsög. De miért túlsz le a büdös tetves tálib, kurva anyád, kettő Rám a banán. büdös kurva anyádat, te nyomorék, faszokó. Egy tálib, vagy két tálib van bizén, banánba. Ez a cigány faszokó, meg rekordolám, csak úgy mondom. Tudom. Anyádat húrjon el. Te hol haltál meg? Banán elő. Banán a túró. Az bemegy. Nem mondtam, hogy bérlőletek, és ott vagy. B. Le fognak szúrni. Csak nem vak vagy, barátom. Csak most jön be. Nem tudom pauzolni ezt a hosszervet, bazd meg. Saját szervet Megdöbbent. pauzol. Menekülj már, Maxi, a kurva anyádat. Hát ilyetet Lelép. a cigány. Basszol a szájba. Lőj, nem. Ez még belőtte. Ja, akkor játszunk még egyet? Hagyott a szerver. Melyik köcsög gyerek volt az? Kopendol geci kurva anyára. Oké, koppanunk kicsi kurva anyára. Mindjárt jó lesz, úgyis dékeket akartam. Ez fosma. De már jó is eszem, hogy gyerek. Kiégek rajtok a geci. Já. Idióta állatok, az meg. Mindjárt jövök. Tudom, az meg úgy, hogy pauzolni ezt a faszopó szervert. Ahogy vége van a miatt, Bromax már jön föl, ez az igazi hülyén öcsél. Ez idézsen, ne Hát csodálkozz. tudom. De miért nincs helyed a büdös kurva anyádat? Hiába bílóz büdösöd, rohadjon meg az anyád. Jaj, de már. Dögöljek meg kiégek rajtad, Robi. You were moved. Nem áll.